Hello, hello, nagyon kellemes szombatestét kívánok mindenkinek, üdvít a ma esti streamben, amikor is egy frissen megjelenő játékot fogunk ismételten kipróbálni, megnézni, hogy milyen lett, ez pedig nem más, mint az Alan Wake folytatása, amit már nagyon-nagyon sok ember várt, az Alan Wake 2. Nem ma, hanem tegnap jelent meg a játék, ha jól emlékszem, igen, 27-én, de ma jutottunk oda, hogy erre ránézzünk. Úgyhogy ezzel várlak titeket, remélem, hogy velem tartatok. Üdv mindenkinek, szia, Kati, Fips, Kiyoshi, Varga, Tücsi, aki Tücsi, Cicmic, Gyávanyol, Hirx, Loretta, mindenkinek nagy szeretettel hello, és Norbi, köszönöm szépen a szívinfarktust okozó 100-as csírt, köszönöm szépen, hát ebből még ma lehet, hogy lesz egy pár. Aki esetleg lemaradt, fel akartam volna olvasni Hirxnek a beköszönő mondatát, ami, vagy hát nem is mondata, hanem egyfajta kis írománya volt, le a kalappal, Hirx rohadt jó volt. Igen, hát szóval izgi lesz ez a mai, egyrészt technikailag, hogy esetleg össze magát a gép így egymagába a teher alatt, meg hát így, hogy én mennyire fogom összesni magamat, úgyhogy hát ez majd így a következő órákban kiderül. Közben Norbi, nagyon szépen köszönöm az ajándék szubot is, üdv mindenkinek, remélem jól telt a hétvégétek, és remélem, hogy ezután is jól fog telni, úgyhogy így. Aki esetleg lemaradt volna, vagy nem ismerné az Alan Wake-et, ez nem mai játékról van szó, már most ki akartam mondani, hogy mikor jelent meg annak idején az első rész. A Remedy készítette, játszottuk is még annak idején, nem amikor megjelent, de egy pár évvel ezelőtt végigjátszottuk az első részt, illetve az első DLC-ét. Ugye Alan Wake egy író, aki... Hát gyorsan megpróbálom így nagy vonalakba összefoglalni, így minimálisan a dolgokat. Hát nyomozós játékról van igazából szó, egy írót alakítunk, vagy írót irányítunk benne, Alan Wake-et, aki hát hatalmas sikereknek küzd, sikereknek örvend írói tevékenységének köszönhetően. Van egy felesége, egy fotós asszonyka, Alice, azt hiszem, és hát házasságuk nem éppen a legjobb helyzetben van, Alan eléggé írói krízisben van, és hogy is mondjam, hát iszik, mint az állat. Házasságukat és önmagukat megmenteni elindulnak egy kisebb elvonulásra, nyaralásra az északi régiókba, egy elhagyatottnak mondható kis faluhoz, aminek nem fog eszembe jutni a neve. Lényegében kivesznek ott egy házat, hogy ők majd ott egy kicsit elvonulnak, és jobban lesznek, meg helyre jönnek, és hát itt üt be a krak, ugyanis hát egyszer csak összevesznek azon, mert hogy a környéken van egy pszichológiai intézet, vagy pszichiátriai intézet, ahova beíratta a kedves férje újrát az asszony, hát ezzel egy picit összevesznek, majd mikor kiment levegőzni főhősünk, hát a felesége sikolyára tér vissza, akit elnyel a mélység, és utána ugrik, és hirtelen az autópályán ébred föl, és innentől indul el a szörnyű és érdekes, őrült agyszülemény, hogy így mondjam, ugyanis Alan Wake az író önmaga után és felesége után nyomoz, miközben a sötétség, mint olyan, hát megvalósul, hogy így mondjam, lényegében a sötétség ellen küzd. Long story short, kiderül, hogy nem teljesen elmeháborodott, hanem tényleg valami természet fölötti történik itt, és hát végül is mindenféle nehézségek után beugrik a mélységbe, ahol legyőzi a gonoszt, hogy így mondjam, viszont ő maga, amit ott ír a sötétségben, az úgy tűnik, minthogyha megvalósulna a valóságban. Érdekes fordulat, nagyon össze-vissza próbálom összeszedni, lényegében bent marad a sötétségben, és megírja azt, hogy felesége megmenekül. A Control című játék, esetleg akinek ismerős lehet, erősen kapcsolódik valamelyest azért, de
Tehát valamelyes, de erősen is kapcsolódik ehhez a történethez, ugyanabban a arcban játszódik, hogy így mondjam, ugye a Controlban ilyen természet fölötti eseményeket vizsgáló ügynökség volt a fő szerepben, és felfeltűnt ott is, illetve az egyik DLC azt hiszem pontosan Alan Wake-ről szól, és azt hiszem az a legvége, ha minden igaz, hogy Alan Wake, vagy hát valamilyen ugye a lerakott, Amerika szerte lerakott megfigyelő állomások, egy világban, igen, lerakott megfigyelő állomások közül az, ahol Alan Wake eltűnt, ott az bejelez, de nem nagyon értik, mert hogy egy jövőbeni időpontról van szó. Na most ennél jobban van, aki össze tudja foglalni, például ugye maga az író, aki írta ezeket a játékokat, meg akik csinálják. Én is egy ilyen recapet néztem meg így a hétvége folyamán, hogy azért felidézzem én is, hogy mi és hogy történt. Lényeg, ami lényeg, hogy igyekszünk remélhetőleg azzal foglalkozni, vagy arról fog szólni, vagy nem tudom miről fog szólni. Az Alan Wake második része, de nyilván Alan Wake és az ő drámája és hasonlók lesz a főszerepben. Nem egy, hogy is mondjam, Fortnite, és nem egy abszolút Spider-Man és Marvel szintű könnyed történettel kell majd megküzdenünk, és akik esetlegesen ijedősebbek, mint például ez az ember itt a képernyőn, azok hát azért lehet, hogy föl kell kötniük a gatyájukat. Nem mondanám azt, hogy nagyon ijesztő volt az első rész sem, és nem feltétlen jumpscare-ekre kell talán feltétlen, nem is azokra emlékszem vissza, hanem itt inkább az a nehezebb, atmoszférikus, nyomasztó, thrillerös történés az, ami talán jellemezte az egyet is, és remélhetőleg a kettőt is. Na de ennek okán, és hát ma sem maradhatunk el amúgy nyereményjáték kapcsán, és sikerült úgy időzíteni itt ezeket a dolgokat, hogy Biszkutnak köszönhetően, akinek jár a taps, ma is lesz egy nyereményjátékunk. Ez pedig nem más, mint a Resident Evil 2, Biohazard R2, hogy így mondjam. Én már elő is készítettem itt a dolgokat, úgyhogy elvileg ezt itt gyorsan elindítom. Csinálok egy olyat, hogy beírjuk, hogy giveaway, így, és akkor ezt így kitűzzük, úgy, és 8 óra magasságában megtörténik majd a kisorsolás. Kérem azokat, akik jelentkeznek a játékra, legyenek itt, egy olyan félórás, negyedórás türelmi időt adunk, különben újra húzunk, jó? Én ezt most itt így kimondom, eddig nem így csináltuk, de mostantól ez a szabály, legyetek itt, 8-kor fogunk sorsolni, úgyhogy addig van idő jelentkezni, illetve hát addig be tudjátok visni az emlékeztetőt, hogy itt kell lenni. Nagypapi előkerült, igen, átadtuk neki a nyereményét, és remélhetőleg játszik a játékkal. Na de ha pedig játék, akkor mi is játszunk játékkal, mert hát elvileg azért gyűltünk össze, nem pedig, hogy ne legyünk szanaszét. Indítom az Alan Wake 2-t, lássuk, mivel készült a Remedy. Azért felvezetőből nem voltam azért olyan rossz, mi? Azért az így azért na. Önmagamat hagy tapsolom meg. 5 percbe nagyjából belefértem, hogy így nagyjából mi volt. Így a videójáték előző epizódját illetően. Szerintem egész jó volt. Aztán majd nyilván a YouTube szekciónál a komment szekció az majd hát kijavít, hogy mi van. No! Itt vagyunk, videójáték, game saving, igen, látom, photosensitivity warning, ez mindenkinek felhívom a figyelmét, és itt vagyunk. This is it, enter. És 3-6, köszönöm, hát ez teljesen jó, nem tragikus, ugye, mint tudjuk. Annyi fog most történni, még mielőtt elindulunk, hogy egy kicsit moodiasabbra fogom teremteni a hangulatot önöm magamnak. Fényerő le. Oké. Nem tudom a kameraképen ez, mert úgyis kikorrigál a kamera, de így picit sötétebb fényekbe burkolódzom én is. Már elkezdek inkább suttogni, mert már tele van a gatyám, pedig még semmit nem láttunk, úgyhogy így. Nos, hölgyeim és uraim, csak elindítottam gyors beállítás véget. Ami a beállításokat illeti, első körben megpróbáljuk megszivatni magunkat,
Ha már 3090, akkor szenvedjen címszó alatt. Minden is fönt van, motion blur kikapcsolva, egyedül a ray trace van kikapcsolva, az most nem lesz egyelőre, aztán majd meglátjuk. No, hangerő az elvileg van, úgyhogy nincs más hátra. Meglátjuk. A Digital Foundry amúgy dicsérte technikai oldalát a PC-n, ettől még gépigényes, de nem memory leak-el és hasonló nyilván nyalánkságok. Igen, én is sok mindent, vagy hát jó pár dolgot megnéztem a Digital Foundry-tól pont ezzel a játékkal kapcsolatban, mert ugye volt balhé, hogy milyen nagy gépigénye van ennek a játéknak. Amit fontos tudni, és tényleg ez az utolsó gondolat, aztán beleugrunk, hogy a játék olyan technológiát használ, ami régebbi kártyákon már nem elérhető. Tehát ugye, hogy mivel eléggé friss játékról van szó, új technológiák, új megoldások vannak benne, és a mesh, nem jut eszembe annak a neve, a mesh, object meshing, vagy nem is tudom mi az, ami heavily alkalmazva van a játékban, és az például a 10-es szériás kártyákon nem érhető el, ez elindítható rajta a játék, viszont hát ilyen 20-30 FPS-se, inkább 15-20-at tud produkálni, egy 1080 Ti, még azért egy 40-50-et kiprésel egy 2080. Repül az idő, sajnos update-elni fog kelleni, hogyha az új játékokat szeretnénk pörgetni valamilyen szinten. Minden esetre meglátjuk, hogy nálam hogy fog menni. Ez közben engedjétek meg gyorsan Cicmicnek, megköszönjem a Kiyoshinek ajándékozott subot, köszönöm szépen a támogatást, rányomok a New Game-re, és akkor kiválasztjuk, hogy normálon fogunk játszani, jó? Tehát nem story, nem hard, normál. Let's do this. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. Eddig jó. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Nincs benne a magyar felirat. Nincsen originál. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. Ez a sztori élve. This story is a monster. Ez egy szörny. Ez egy... And monsters wear many faces. És a szörnynek erre több arca is van. Így van, a mi háztartás véget, ez egy 18 pluszos játék, hölgyeim és uraim. Tök biztató, tök jó kezdődik, semmi baj nincs. Alapvetően kicsit pucér a bácsi, de hát egy éjszakai pucér fördőzésben még semmi baj nem lett. Sosem. Alapvetően szóljatok, hogyha akadunk, mert videókártya, amit olyan, az maximum. Hát, hogy látom, ott valamit nekem az OBS sárgán mutat, az nem jót jelent. Megpróbálok még előrébb menni, aztán lehet, hogy korrigálnunk kell, mert ez így lehet, hogy nem lesz jó. Amúgy nekem a játék jól fut, nem tudom, hogy mennyire durva. Aha, hát igen, várjál, jó, köszönöm szépen, közben a cheert, köszönöm szépen. Kriszma szentelés, köszi szépen. Vagy mi? Kriszma, jó mondtam, Kriszma.
Várjátok, gyorsan megpróbálok egy picit még visszacsiholni. Lehet, hogy rárakjuk quality-re, és akkor hát, ha egy picit jobb lesz a dolog. Azt hittem, de nem. De mégis. Please, no. Can you hear me? We should go. Ott van valaki fönn. Already gone. Haló? Azt a rohadt életbe. Hogy néz ki ez a játék, te? Aha. Kellemes estét közben mindenkinek. Nyugi, nem szarok be. Halló? Akik ott fönt voltak, nem akartok inkább segíteni? Nyugi, nem horror. Annyira. Arra nem lehet menni, értem, jó. Én arra akartam volna menni. De most szakadj le, légy szíves. Nyugi. No para. Röcög a streamben chat, meg minden oké, mert mondom, itt a OBS-ben azért van némi felkiáltó jelezésem, aztán azért inkább kérdezem. Nálam minden rendben 1080 van. Oké, csak van egy ilyen, hogy average time to render frame, az eléggé magasra felszökken, úgyhogy az nem annyira jó. Igen, rohadt jók a hangok. Segítség! Ellenvég bácsi ijeszget. Segítség! Nem lesz para, ez csak egy játék. Rosszat álmodok. Hellóka! Én vagyok a vízből jövő Az achievement értesítést ki kéne kapcsolni. Where's the rest of the stuff? I need to finish this. I'm coming. What the fuck? Shit. Stop! Run!
elkezdődött. Hey, kiddo. Wow. How are you? I'm Ez good, egy Mom. film How vagy are you? játék? Vagy mi? Hallom? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Tisztára, mint Logan thinks you should try cheering up. Tarantino, az is minden filmjében Wonder cameózott. where she gets that from. Olyan, mint Max Payne. Igen. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Mi fogunk akkor irányítani. Okay. Gondolom. Any words of advice? Bármilyen tanács. Nothing that would cheer anyone up. Semmi, ami bárkit is felvidincana. Screenplay by Sam Lake, Clay Murphy. Ki volt a sétáló az elején? Nem tudjuk ki, Cauldron Yoshi. Lake. Time to get to work. Cauldron Lake. Ugye így hívták a tavat, ahova ment Ellen Wake is a feleségével. Nyarra öntak egy jót. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Return 1. Invitation. És beállítás. Bocsánat, próbálok egy kicsit csiszolni itt a dolgokon. Lehet, hogy átrakjuk csak így high-ra a beállításokat, viszont megpróbálom így. Jól megy amúgy alapvetően a játék, csak látom, hogy az OBS küzd még így mellette, tehát ugye nyilván ez egyszerre streamelem, rögzítem és játszok is, azért egy géppel ez meglehetősen izzadós. Hát most izzad is rendesen. Úgyhogy ja, fölrakjuk itt high-ra átállítunk, aztán reméljük, hogy működni fog a fogat. No! Sokkal csúnyább így sem lett a játék, azért ezt jegyezzük meg. Mondjuk az average render time-on meg nem javult, tehát ugyanott vagyok, ahol a part szakad. Ugyanúgy 100%-on pörög a videókártya. I should take a look at that map. És hogyha kikapcsolom a vészinket, ami amúgy általában segíteni szokott, de most nem szoroz. Oké, ez így, pedig eskü teszteltem, mondjuk idáig nem jutottam el, ez tényállásos. Akkor nem tudom, akkor maradjunk quality-n. De az a baj, hogy quality-n is fullon pörgök. Tehát látjátok, ezért gyűlölöm ezt az egész DLSS technológiát. Na jó! Ott a térkép. Szart sem ér. Ezt hogy lehet kikapcsolni? Mert ezt most szeretném kikapcsolni. Ezt az Epicbe kell kikapcsolni? Nem tudja valaki? Bocs, hogy itt így megszakítgatjuk a dolgokat. Igen, aha. Nagyon jó. Nagyon jó. Beállítások. Az nem az.
És hol van az Epicben ilyen beállítás? Library, engine, játékok. Bocsánat, de ez nem kell, ez a állátom. Azt mondja, hogy settings, enable, offline mode, allow, desktop notification, enable cloud saves. Tudja valaki ennek a nevét? Manage games. Hát te bazeg. Tudja valaki, ezt hol lehet kikapcsolni? Bocsi, hogy így megállunk, de mindjárt folytatjuk, csak ezt nagyon jól lenne kikapcsolni, mert baromira zavaró ez a értesítéses hülyeség. Epic Game... Itt vagyok a beállításoknál, és nem látok ilyet. Azért kérdezem tőletek, mert hát ti okosabbak vagytok, mint én, sőt, ez biztos. Én úgy emlékszem, hogy ott lehet. Hát figyelj, itt vagyok a settingsnél, vagy az accountnál kéne, vagy hogy? Itt van, igen, settings. Offline mode, browsing, minimize, run when my computer, nem. Allow installs while editors are running, nem. Enable cloud saves, az maradhat, ezek vannak bekapcsolva. Show free game notification, nem kell show new and specific special offer notification, nem hiszem. Troubleshoot support, show logos, Epic Game Store roadmap, update, LNV2, auto update LNV2. Ennyit tudok állítani. Ne csesszi már föl, hogy ilyen csing-csingelni fog végig. Hűha. Na jó, ha megvan, akkor majd beállítjuk vissza. I think I hear someone. Could be our deputy. Van térkép, oké. Itt vagyunk mi a térképen, visszatérvén. Itt van a kibérelhető kabinok, stb. És itt van a tow. Gondolom ez a tow, vagy az ocean. Nem, fene se tudja. Jó. Igen? Hallottunk valakit amúgy a távolból, úgyhogy elindulunk abba az irányba. Hey! Over Hey! here! A cső! Hey there! Agent Casey, right? Ja. Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Damn thing's gonna show up, Mulligan. federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Ja, de hallottuk. Any witness to the crime? Were there any witnesses? Volt valami szemtanú? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? No entry. This But don't location worry. is Sheriff Breaker closed took to the them back to public town by a while order ago. of the FBC. Az FBC volt az az ügynökség, ahol a kontrollos Csajszíval voltunk, ugye? What can you tell us about the crime scene? Mondjam valamit. Federal Bureau of Control. Get into that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Jó, tehát kivettek néhány testszervet, igen, oké. I want to see the body. Látni How do we akarjuk get a there? testet. Okay, hogy Oh, jutunk sure, oda? that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Okay. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Oké, le kell oda mennünk. Egy fél pillanat csak nézem, hogy mit írt Hirx a
Bring you there, folder, close the game, delete the files, done. We can handle this ourselves if they just stay the hell out of it. All of them. Shut up, Thornton. They can still hear you. I'm just saying. You know I'm usually a calm person. Yoga 3 times a week. But these goddamn city folk always think they know everything. It gets on my fucking nerves. Shut up. Shut up, shut up. Ó, ne, nem lehet csak így szimplán kikapcsolni ezt a hülye értesítést. Bázeg. Ez nagyon szíves. Az is szíves, hogy azt látom, hogy nem akar megnyugodni itt a dolog. Videókártya ügyileg, úgyhogy megyünk tovább. Ha ennyi erővel, akkor már menjen normálisan, nem? Tehát, hogy akkor, ha már megy, akkor menjen. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Oké, a tabban meg lehet nézni a caseboardot. Inside the mind place. Jó. The Oh, mind wow. place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. The facts are on the board. Oké, szóval ez az elméjében játszódik, ott rakta össze ezt a szobát, hogy így mondjam, ahol a megtalált nyomokat tudja követni, meg számon tartani. Na lássuk. Azt mondja, hogy minden, amit tudunk az előző gyilkosságokról, azt mondja, hogy Enterrel rá tudunk menni. A VASD-vel elvileg szét tudok nézni, és az egérrel lehet zoomolni. Jó. You're now free to navigate the caseboard by leaving escape. Oké, és az escape-el ki lehet menni. Szóval, mi az, amit tudunk? Itt van a Cauldron Lake, ugye a TAV. Akkor azt mondja, hogy áldozatok Ted Lane, Wendy Davis és Percy Wolfe. Okay, all victims reported missing in 2010. No other commonalities. Okay, tehát ők az, akik eltűntek. Egy fogorvos, egy tanár és egy bolt tulajdonos. Gyilkossági módszer. Slight difference in murders, bloating only commonly in bodies, but not the cause of death. Chest trauma. Exposed to water post-mortem. Szóval, hogy valamelyest eltérnek a gyilkosságokban alkalmazott, vagy a gyilkosságra alkalmazott módszer, hogy nem tudom jól megfogalmazni. Lényeg, ami lényeg, hogy mindegyiknél a bloating az ha jól tudom, az vízben megtalált fulladásos dolgokhoz kapcsolódik, vagy valami ilyesmi. Na mindegy, az a lényeg, hogy nem az okozza, hanem valamilyen mellkasi trauma, chest trauma, tehát valami a mellkason történt eset okozta a halált, nem pedig az, hogy a vízbe kerültek, azt haláluk után tették őket valószínűleg a vízbe. Ezt akartam kinyögni. No, puffadás, köszönöm szépen, az is igen, az. Bruising on wrist and legs, aha. Tehát, hogy a lábon és a derékon van nyom, igen. A deep gash in the chest, heart missing. Tehát hiányzik a szívük, kivágták a szívet. Aha, hát ez teljesen normális. És mindegyik puffadásos, tehát, hogy vízbe gondolom volt. A killer profile, postmortem tattooing of the body. The murder targets who have no discernible common trails. Chest trauma resembles animal butchery techniques. És akkor control. Get to the crime scene, igen. Cases. És akkor itt lesznek ilyen izék. Jó! Oké. Ez megvan. És akkor a tabbal bezárhatjuk ezt. Close to cracking it? We're just getting started. Még csak Let's head most down the hill to kezdődünk. the crime scene.
Fucking nature. Hát még nem találom itt a jó beállítást, hogy tudnám ezt streamelni, ezt a játékot rendesen, srácok. Elnézést emiatt itt bénázok. Mert direkt... Hát most megnézhetjük médiumon is, hogy úgy legalább bírja el. Hát, mindegy, hogy mire állítom, az a durva, hogy... Ha belépsz a Mind Palace-ben, nem áll meg az idő? Aha. Szóval tök mindegy, mire állítom, azt látom, hogy maxon pörgeti a videókártyámat, tehát nem tudom egy picit sem így visszafogni, ami tök fura. Vagy hát maxon pörög a kártyám. Tehát igazából ebben a szempontból akkor tök mindegy, hogy mit állítok, mert így is úgy is maxon pörög. Tehát ennyi minden maxra rakhatnék. Nagy FPS-beli különbségeink meg nincsenek. Legalábbis eddig. Viszont kinézni a játék amúgy rohadt jól néz ki. Tehát, hogy azért ezt mondjuk ki. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. Jobb nyomozók vagyunk, mint ő, azt mondja. Azért tett minket Are you thinking of retiring? Főnökké. You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Fú, rohadt jól néz ki amúgy a játék. Nem tudom, ez streamen mennyire jön át. Tényleg nagyon aggódom, hogy fogja bírni amúgy a streamet, így ettől nagyon aggódtam. És hát félelmem beigazolódott. De hogy rohadtul jól néz ki. De tényleg. Wow. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Oké. Hát így is lehet, de én az F-fel akartam leugrani, csak Space-t nyomtam. Majdnem. Majdnem, hát ezt az ugrást ezt megspóroltuk. Vigyázzunk a bokánkra, nagyon fontos. De mondjuk, ha így a földet nézem, lehet, hogy nem lesz gond. FPS-ügyileg. Na, nyugi. Jó. Sétálunk itt le amúgy az erdőbe. Gondolom megyünk a Toffhoz. Kérdés, hogy ha én megnyomom most az M-et, akkor mutatja, hogy hova kerültünk. Ugye itt voltunk itt a parkolóba, ugye? És akkor itt jövünk most le. Cool. Követem, kolléga, mehetünk. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Nem egy rossz hely a meggyilkolásra. Hogy valahol meggyilkoljanak. To get murdered. Damn. Should have brought an umbrella. És közben elkezdett esni, persze. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? Rohadt jól néz ki ez a köd, meg minden. Elképesztő. Kávé, meg oké, ő fizeti a kövi kávét. Ott az mi az? Egy egykori telefonfülke, csak nem itt mentegettünk annak idején. Azt hiszem a telefonnál voltak a checkpointok. Azt mondja, General Store. Abba az irányba megyünk. Nem az egyben. Jól emlékszem? General Store. Cauldron Lake. Cső! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Oké, de azért körbenézünk itt kint is. Foágok. So, FBI, huh? Igen, mi vagyunk az FBI. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob? You forgot the UFO cover-ups. Those are real? You guys hiring? Let's just see this body, shall we? Jön az FBI, milyen menő? Aha, ott a hulla. Investigate the crime scene. Of the crime. We found him on the table, and we didn't touch nothing. You know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp.
You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. Oké. Azt mondja, hogy C allows Saga to see active clues. The key image can be selected with the placed on the caseboard. Oké. Tehát akkor Another body turns up felkerülhet just oda. as we arrive in town. Coincidence? Pont mikor megérkezik az FBI a városba, akkor egy hulla fel üti a fejét, hogy így mondjuk. Azt mondja, hogy placing key images on the case board begins a new line of investigation. Okay. When a key image is placed, it will prompt a new question. Aha. Tehát ha lerakunk egy új képet, feldob egy új kérdést, ugye, hogy véletlen-e, vagy különálló eset, vagy összefügg az előző gyilkosságokkal. Ez a kérdés. Azt mondja, control, investigate the crime scene. Oké, investigálhatunk tovább. Azt mondja, hogy... The killer left the heart right next to the body. Kiszedték a szívét, és itt hagyták mellette. Itt van. Nagyon kedvesek. Mondja, bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Aha, le lett fogva, ugye a kezeinél, meg a lábánál. Inside stab wound, chest cut open, heart removed. Felnyitották a mellkasánál, és kivették a szívét. Ugye ez az, amit megtudunk itt. Hoppá. De jó, még lehet zoomolni is. Ha még esetleg nem elég fincsi így a hullát nézni. Jó. Azt mondja, hogy megvannak elvileg a képek, és akkor elvileg newly discovered clues can be... Aha. És akkor felrakjuk oda a fotókat. Na várjál. Ezt oda. Doesn't make sense. Tehát egyelőre ezt nem tudjuk föltenni sehova, tehát hogy az új dolog. Na várjál. Kérdésre érdemes ráhúzni? Ja! Oké. Heart removed from chest. Kösz. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. Oké. Tehát ez már a 4. gyilkosság, amivel tudunk dolgozni, úgymond. Ami most különleges, vagy amiben eltér, hogy nála ott maradt a szív, amit eltávolítottak, ott van az asztalon, ugye erről találtuk, megtaláltuk, illetve amivel lefogták, az az eszköz is itt maradt, ellentétben az előző esetekkel. Azt mondja, hogy nézzük csak, hogy mit tudunk meg az áldozatról és a gyilkosról. Oké. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Itt halt meg. Aha. Tehát nem ide hozták, nyilván ezt mi tudjuk, mert mi játszottunk vele. És akkor ezt is egyből dobjuk föl? Ezt a képet? Szerintem ez még ide, nem? Aha. Oké. Mi az, ami oda van írva? Murder matches previous cases but interrupted. May find some new leads this time. Aha. Igen, tehát hogy félbeszakították Did őket. they plan for the murder to happen here? Multiple people were here. Multiple killers? Aha. Tehát több ember volt itt, ugye a lábnyomok alapján. Ez az, amire következtet főhősnünk, vagy nyomozónünk. Akkor ez szintén a gyilkosos részhez mehet. Footprints indicating multiple killers. Quite the Guszta egy party. hulla. Marha guszta a srác. Igen, azt mondja, hogy
Multiple assailant, present messy scene, crime of passion, premeditated. Oké. És a 3-as nyom, az ugyanaz. Aha. De mi az, amit még itt megtalálhatunk esetlegesen? Van ott egy 4-es. Aha, itt a földön is itt van ám, tehát piázás esete foroghat fönt. Azt mondja, hogy... Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Oh. Was it for a camera? Tehát valószínűleg kameráztak, vagy fotózták itt a szituációt, ami történt, és annyira sietve távoztak, hogy itt maradt az állvány. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Szóval itt tartózkodtak és piálgattak. Na, lássuk csak. Oké, azt mondja, hogy for later. Még nem találtam meg mindent, vagy mi? Mi az, hogy for later? De nem akarsz szétnézni amúgy, kollega? Ja, hogy másik kérdéshez fog tartozni? Kukába? Esetleg valami? Ott van valami... Igen. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Szóval, hogy ő amúgy egy kollega volt. Aha, tehát, hogy clues can be discovered by speaking to people as well as by examining your surroundings. Tehát, hogy nem csak abból tudunk nyomokat találni, hogy a körülöttünk lévő dolgokat felfedezzük, hanem a kérdezősködés is úgymond nyomokhoz vezethez. Ő benne volt az első részben. Igen, rémlik valami, ugye ismerős volt a neve a Nightingale közben. Balu Capitano, köszi Capitaon, köszi szépen a követést, üdvít, hello. Szóval, akkor tudjuk, hogy ki az áldozat. Yes. 13 éve nem hallott senki erről a pasiról, hogy most került elő. Merre felé volt ő. Oké. Anything else? So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. What happened after he got fired? So he's been missing since 2010. Nightingale went missing 13 years ago. 2010. The same as Akkor jött ki a játék, ugye? victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. És mi történt azután, hogy kirúgták amúgy a palit? Közben írja Hirx, hogy a Nightingale üldözte Ellent, mert a kezébe került egy lap, amin az állt, hogy meg fog halni, amibe is következett pont úgy, ahogy meg volt írva a lapon. Ugye ezeket a lapokat lehetett megtalálni, ahogy mentél a sztorival előre, ugye a történet, amit Ellen mindig is meg akart írni, de sosem írt meg, de aztán valójában nem tudjuk, hogy megírta, vagy tehát, hogy volt egy ilyen, most ezt tényleg ő írta, nem írta, vagy mi volt. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Mekkora jó az a kifejezés amúgy konkrétan izébe, angolba, fell off the map. I think that's everything. For now at least. Na jó, akkor ha már that's everything. Szóval ezt szintén gondolom én, hogy ide kerül.
Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Az italozás is a trájt. They planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. Várták, But hogy why megjelenjen. Nightingale? Miért pont ő? He's been missing for 13 years. Meg hol volt 13 évig? Why here? A fejlesztő Why asztalon. now? Na, bocsánat, elnézést. Honnan jött az áldozat? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Profiling. Azt mondja, hogy you can use profiling inside the Sag's mind place to get inside the heads of suspects and wisdom. Aha. Közben Biszkót nagyon szépen köszönöm a csirkét, köszi szépen a támogatást. Azt mondja, hogy using her intuition, Saga can discover new clues by profiling people of interest. Oké, Nightingale. Ugye ő a áldozat. Missing person, ritual murder. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? 13 éve eltűnt akcióban. From a lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Wow. Rituális gyilkosság. Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Aha, oké. Tehát akkor vissza kell mennünk a caseboardhoz, és akkor oda lerakni, amit megfejtettünk, hogy ugye mondjad már, a vízbű jött. Oké. Check the lake shore. Tehát akkor elvileg meg kéne The nézni lake is most. connected to Nightingale somehow. A Casey, let's take a look down by the tavat. lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. Oké, várj itt. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the Kép, lake. hang, minden oké? Chat, Probably tényleg looking szóljatok, for mert shelter. rendesen Safety. izzad itt minden. They Én were is. waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Oké. Szipi-szupi, esetleg a felvételre néz rá, annak nem biztos, hogy jót tesz. Igazából nekem ejtett képkocka van valamennyi, meg ilyesmit, de az ugye tehát 0,0%-on vagyok, tehát nincsen ilyen drop frame, vagy ilyesmi, vagy encoding problémám, mert akkor az nálatok is mutatkozna, úgyhogy ilyen szempontból azzal nem lesz gond. Inkább csak az fura, hogy ugye az average time to render frame az viszonylag magason van néha-néha, ami nem feltétlen jó, de na mindegy. Nyilván inkább azt lett volna jó valahogy elérni. No trees got that big. Jó nagy fa, az biztos.
You need to get out more. It is kind of creepy, though. Szóval azt akartam volna elérni, hogy azért ne végig 100%-on pörögjön a videokártya, mert hát nyilván az nem tesz túl jót neki. Meg minden. Amúgy ezt a DLSS-t ezt nem lehet, hogy konkrétan kikapcsolom. Tehát, hogy... Ez az upscaling, tehát miért nincs itt olyan, hogy off teljes mértékben? Vegyem el lóra. Kíváncsi vagyok. Tessék. És az a durva, hogy így is 100%-on pörgeti a kártyámat. Ez miért? Na mindegy. Mindegy. És hogyha így, ez a natív? Nem szeretem ezeket a hülyeségeket. Ray Trace direkt kikapcsolva. Én menjek előre? Ez azt akarja jelenteni, drága kollégám? Mi ez a DLAA? Azt tudja valaki? I do not understand that. Ó, nézzétek csak, ott There's a piece of paper on the ground. Van itt egy papíros. Tracks. Illetve Barefoot. nyomok. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. Nem lehet fölvenni a papírt? Deep Learning Anti-Analyzing. Ó. Hé, de ez egy... Ezt miért nem lehet fölvenni? Majd szólunk a füsttől a PC-n. Nem annyira vicces amúgy, de jó. Köszi. Fölveszi, oké. Okay. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Mm-hmm, like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. Playing A rohadt nénikédet ezt nem lehet kikapcsolni? This is right up my alley. Miucsi, ez a vidnál is dobódott? Either he Ez a dropped this page, szarság. or the killers left it for us. Jó, profiling. Azt mondja, hogy manuscript can be read inside the... Aha, el tudjuk olvasni. Aha. Azt mondja, hogy We found a page in the woods. megtaláltuk A story about these events. az What is oldalt. Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Ez nagyon beteg. The awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Itt van az oldal, amit megtaláltunk. Igen, és akkor caseboardnál... ide? Aha. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Akkor mindjárt megnézem, mi köszi.
Anything else here? Nightingale has something hidden inside of him. Huh. Reading the words, these words felt like a message, someone playing a game. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Oké, meg még le akarunk menni a... Hogy hívják hoz? Mondjátok már a... tópartra. Oké. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. De előbb menjünk le a izéhez, nem? Szóval azt mondjátok, hogy valami overlay-t kell kilőni a task managerbe? Várja, mert nekem a task manager meg van nyitva. Azt mondja, hogy... detail... overlay... Aha, látom. Render, mit tudom én micsoda. And task. Overlay render. Úgy. Miért van ez háromszor amúgy vajon? Úgy. És újra megnyitja. Aha, ez az, amit írt, hogy nem tölt csak úgy... ezt írta a hírsz, hogy nem tudom csak úgy bezárni, mert most rányomtam ezeknek a bezárására, és konkrétan újra megnyitotta magától. Ezt az overlay akármit. Nagyon jó. Imádom. Imádom. Jól meg vannak csinálva dolgok. Akkor menjünk. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Jó, egy pillanat. Egy pillanat. Oké, izgi. Most akkor visszajövünk, mert hogy le van zárva az út, a tóhoz vezető út a fával. Azért nem tudunk oda menni. Viszont most visszajövünk, és akkor mondjuk, hogy vigyék el a hullaházba. Elvileg a... I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Kösz. Oké, shortcut key, amit megkaptunk. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Oké, ezt használjuk. Akkor nem kell egy körbe menni. Így. Mehetünk. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Szép Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a kellemes a chance. környék amúgy, alapvetően leszámítva gyilkosságokat. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies.
doubt they see much stuff this gruesome. Itt van egy ilyen energia, valami épületeske. Áramellátványos. Notice, do not enter. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Hopp, hopp! Oda nézzetek csak! Az a mindenség, itt ott föl tudok mászni. Ott van egy sapka! Kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Manuscript fragments, 2 darab. We all in this together, hero, have a heroic day. Aha. Micsoda? Weapon upgrade a mind place-be. Again and again. 18 ilyen valami, nekem 2 darab van, azt most pont tőlem nem látjátok, de ott van. 2 darab ilyen papírkám van, és akkor azokat kell gyűjteni ahhoz, hogy lehessen fejleszteni itt a weapon upgrade-be. Milyen érdekes elgondolás. Milyen érdekes elgondolás. Oké. Na, akkor ez itt így megvan. Alex Casey Ellen által írt könyvek főszereplője volt, és a társadat is így hívják, by the way. Ó. Hát én itt így ügyesen lesétáltam. Ja, eltűntem egy pillanatra, de itt vagyok amúgy. Lehet, hogy nem kelleges, akkor megnyugszik egy kicsit az OBS. Amúgy igen. De nem leszek én ma itt, nem látjátok, ahogy megijedek. Sokkal jobb ez, mindenkinek jobb. Nem, na jó. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a... Jól vagy? Hogy leugrott. Kíváncsi leszek, hogy az erdőn kívül mennyire fog, hogy teljesíteni a játék, mert nyilván itt ez a rész azért az erősen igénybe veszi a számítót. Rengeteg fa meg minden. Löki odébb, persze. Minden út Rómába vezet vajon? Úgy tűnik. Mikor lehet, hogy találni lehetett volna valamit, csak én béna voltam és nem találtam meg. Na de visszaértünk az autónkhoz. Here we are. Az már fél siker. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Én annyit találtam a Google-ben értesítés kapcsán, hogy nevez át a Epic Games Launcher Portal Extras Overlay alatt egy Overlay Render Shipping file-t, csak ne fusson a játék közbe. Oh! Aha. Na jó. Elvileg megyünk Bright Falls, az a falu. Vagy kis town, ahova mennünk kell. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set.
I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. Wow, amúgy hogy néz ki? Én már megértem, hogy miért izzad a kártyám tőle. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Közben Elfi, köszi szépen a követést, csöcső. Jó, mit kell csinálnom? Azt mondja, interview the witnesses at the dinner. Oké. Okay. Hello? Jól vagy? Tök jól vagy, oké. Okay. Hey there. Cső! Hol ki? Ja, hello! Jól vagy? Azt mondja, hogy Elderwood Place Lodge. Nagyon menőn néz ki. Az meg teljesen bolond. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. How much have you had? Deerfest! Not enough. That's how much. Never enough coffee. Hát ezt átérzem, never enough coffee. Oh dear. Cute. A 81. Deer Fesztivál. Táncoló termoszok is vannak. FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. Ő a sheriff. I'm set for coffee. You know I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Volt az a másik videójáték, amiben tehát abból a csávó. Meg amúgy nyilván ő egy színész, meg minden. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. Quantum Break, azaz, köszi mi. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. Okay. I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. It'll take your mind off things. Az a szarvas az eldőlt. Hi. Hello? Közben készül a kávé, én úgy hallom. Senki nem akar velem dumcsizni. This is exactly why I hate small town. Excuse me. Hello? I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Igen, itt Saga is kezdődött az fine. első játék, itt kapta meg So, a are we kulcsot being a charged with házhoz. anything? Because if Ellen. not, we'd love to get back to our hotel Az and öreg decompress asszonytól. after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Why were you at Cauldron Lake? Miért voltatok a tónál? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. Ő író. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Ellen Wake-ről Perfectly ír legal. könyvet. Aki ugye itt tűnt el. So what did you see in the woods? Mit láttak a This fák között? naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops.
Szóval látták az egészet. Aha. Miért gondolják, hogy ez egy What makes you say it kult? was a cult? Egy szekta. The masks and knives aren't enough. Hát azért... They were shouting, cult of the tree. The cult of the tree. Cult of the tree. Oh, and then we found out. The whole thing was Valamit találtak. terrifying. Valamit That's találtak. all. Oké, na várjál. Szóval valamit találtak, amit végül nem mondott el a csávó. Azt mondja, hogy ügyek. Alex Casey. Finding a Egyszer. Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Bright for... Hűha, aha. Nem. Who left these? Aha. De nem ezeket? Hát vagy nem ide. Aha. A lámpától nem látom Cauldron Lake area. Aha, ja, úgy már értem. Uff, aha, annyit lehet megtalálni? Aha, oké. Jó, azt mondja, hogy Murdered Cauldron Lake. Ugye itt vagyunk. Igen. És akkor amit találtunk, hogy the Brookers described multiple attackers wearing deer mask, chanting, aha, és ez a gondolom a killer profilehoz mehet. We're dealing with an organized group of killers, The cult not of a the lone tree. serial killer. Case closed. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Okay. Background cases accumulate clues about broader ongoing topics. I need to know more about the cult of the tree if I'm going to shut them down. Aha, többet kell megtudnunk a Cult of the Tree-ről. Hú, ez amúgy nagyon tetszik, hogy így csinálták meg ezt a nyomozósdit. Cult goal, who's involved, what kind of cult. Hát gondolom a what kind of culthoz. Vagy a kult pszichológiája, és oda tettük be ugye a maszkot, amit megtudtunk. Profiling. Azt mondja, hogy amit tudunk profilingolni a Bookers. Ami volt ilyen fura vision, ha emlékeztek, mikor a csávó majdnem elmondta azt, amit nem mondott el végül, az lenne az indikátora annak, hogy profilozni fogunk tudni? Cult of the Tree. Cult of the Tree. What aren't the Bookers Kösz az telling me? infót, Kirk. I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A Valamit necklace találtak, igen. belonging to one of the cultists. The Cauldron Bookers Lake. were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They Ugye a were telling könyv the truth. után nyomoztak, ugye, mert a Chicey írni akar egy könyvet ugye Alan Wake-ről és az eltűnéséről, és ahhoz kapcsolatban nyomoz. Hogy így mondjam, igen. És azért mentek oda a tóhoz, mert ugye arról azt mondják, hogy beleesett a tóba Alan Wake. Jó! Király, és az ott mi? Ihatunk egy kávét? This mug always cheers me up. Not the worst, mom.
Oké. És akkor itt meg tudjuk, el tudjuk olvasni a az oldalakat, amiket megtalálunk. Ott van a... Hát itt lenne, de nincs valójában. Eltűnős tintával van írva. És ott van a térkép, aha. Jó. So you found something there, right? Találtatok valamit? Na gyerünk ki vele. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing, Timmy. Aha. Oké, na vegyük el. Thanks. Menő karácsonyi pulcsi amúgy. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Deerfest. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. What the? I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. De név szerint... If you say so. Név szerint felismert minket, és név szerint tudta, hogy kik vagyunk mi. Meg tudta mondani, hogy egy lánya van Sagának, és azt mondta, hogy... Az a baj, Martin, hogy nem figyelsz. Persze, hogy nem figyelek, meg közben azon matekolok, hogy nektek jó legyen a stream. Tudod, miket ír ki itt az OBS? Ilyeneket én nem minden nap látok. Kell egy streamergép, gyerekek. Nagyon elkezdtem gyűjteni rá, de... Na jó, szóval nem figyelsz, Martin, a társad már az elejétől fogva úgy kérdezget, mintha te már jártas lennél itt. Erre van a tó, igaz? Most te vezeted a nyomozást, hiszen a visszatérés számodra a völgybe. Értelek. Okay. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Gyilkos szekta. Várjál. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff! Looks like you have some guests. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Fontos vendégek vagyunk. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Csak azt hiszem, hogy kegyetlen jól meg van csinálva, ahogy kinéz. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Kösz. Ne vegyed. Ne vegyük izének. Várjatok, mert elfelejtettem itt szerintem az előbb itt kaptunk, igen, a nyakláncot. Igen, kult szimbólum. Ezt nem raktuk még föl. Szóval ne vegyük személyesre egyáltalán, de konkrétan elmondta a nevünket, meg hogy a lányunk megfulladt, tehát hogy meg hogy tudja, hogy lányunk van. Tehát, hogy így... De semmi személyes.
Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oké, ott van, ja, az egy térkép. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. I'll be right with you, sir. Yep. Just here to pay my ticket. Whenever you're ready to take my money. Őt csak megbísárgolták. Aztán azt jött kifizetni. Oké, na, azt mondja, hogy... Bugyborékolt a izéje. A víz. Ebből a szobából vannak emlékeim, ahogy pofán vert minket egy forgatható tábla, vagy valamelyik itteni szobában. As you know, the investigation is being taken over by the federal agents. Sheriff Breaker wants us to cooperate fully. Vittem. Aye, ma'am. I'm being serious, Nelson. Basszus, most megpróbálom egy kicsit megölni a rendszert. Nagyon kíváncsi vagyok valamire. Mehet föl. Aha. Az is mehet föl. Most felcsutkázom, és direkt bekapcsolom ezt. 0 FPS-ünk lesz. Kíváncsi vagyok valamire. Hát na. Az ott eléggé rendben volt. a fénycsóvára néztem meg, hogy ott így körülötte hogy van így ez a füst, meg ilyesmi. Érdekes volt. De az amúgy tök oké. Nagyon jó az egész játéknak amúgy tényleg. A csajszín átsütött? Nem. Hát így pont, hogy nem. This line of work is not for the faint of heart. Faint of... Oh. Bocsánat, amúgy az eligazításba itt belelépkedtem, de hát ugye lootolni, ez fontos. Aha, ja, csak itt is szétnézünk. Tudja, mi van a raktárban. A csaj nem vetett árnyékot? Tényleg? Hát pont árnyékban áll. A tábla miatt. De amúgy ott van, nézd. Az asztalon a feje. Ott néha így összeér kicsit a nagy árnyékkal. Done with all this official business yet? I have a breakfast bagel waiting for me. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You only had a tour guide, also. It's bear season. Oh no, a bear. Oh no, a bear. Help. Help. Poof. Did somebody call for a tour guide? Oh wow, Coscola Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm imádom a remedit, nem tudom, mondtam-e már. Coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine, and I'm here to give you összenyitjuk itt nekik. But you'll know. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Oké. Ez vicces videó, nézd végig. Jó, hát most nem ez a lényeg, meg vissza lehet nézni bármikor. Ho-ho! Something about the morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. Jó, jövök nyomozni. Jó napot! Rám várunk? Okay. Let's take a look at outpatient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? Okay. There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Írás volt a szívén. The body shows signs of being submerged in water post-mortem.
It doesn't add up. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Huh. Defensive wounds. He put up a fight. Próbált védekezni. Aha. They did leave something inside his chest. Na várjál. Amúgy kaptunk egy új térképet, ugye itt a Bright Folly térképet találtuk meg. És akkor azt mondja, hogy cases. Azt mondja, hogy examination. Time to see what Nightingale's body can tell us. Na lássuk, hogy mit tud elmondani nekünk a holttest, mint olyan. Igen. Anything to learn from the body. Hát figyelj, alapvetően föl vagyon nyitva. Mi okozta a halálát? Vannak valami tetoválásszerűségek rajta? Ilyen rituális írás volna vajon? Ott van a sebesülés a védekezésből. That's not right. Text is smudged. Looks inverted. Heart can't have been marked before removal. Az tény. Szóval, hogy ott van valami írás amúgy a szíven. Az meg ugye a puffadás. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Valami van a mellkasában. Itt amúgy megnézhető újra az, amit az előbb elkezdtünk nézni. Jó. Szóval elvileg valami van a mellkasában, azt mondjuk. Én mondjuk azért fölvettem volna egy kesztyűt, nem vagyok nagy orvosi szakértő, de mondjuk ezzel kezdtem volna. De nem tudom, hogy ti hogy kezdtétek. Kesztyű! It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. Találtak már I ilyen didn't think they were oldalakat. relevant to this case. I have them right here. No, wait! Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Casey! Mi az anyád? Didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Try to stay in the light to avoid being detected by enemies. Mi volt ez az egész jelenet? Konkrétan... Mik a hangok? Te jó szó, atya úristen. Witch. Get out of my house. Get out.
Boilerkék persze. He can't see me in the light. Fényben nem lát minket. My gun's out in the hall. Gotta get it back. If you leave or attack from a safe haven while in combat, it will become temporarily unavailable. Go! Killing from darkness. A wave of terror. Fegyver, ott a fegyver. Witch, get out of my house. Hides behind a key. Here. He vanished. Oké. Oké, ezt most direkt halkítottam le, hogy copyright ügyileg nagyjából rendben legyünk. Wow! Fehéren vagyok az átlagnál? Csak nagyon sok fény van most bekapcsolva, hogy nem hiszem, hogy DMC mivel saját zenekarral veszik fel őket, de nem lehet tudni. Azért mondom Hirx ezt, mert Avid, mikor tegnap játszott ezzel a játékkal, a stream után egyből küldött nekem egy értesítőt, hogy milyen jó az Alan Wake-kel játszani, ugyanis a Twitch-től kapott majdnem 3 millió üzenetet, leginkább, hogy hát ennye, copyright, és hogy irgum-burgum, és valószínűleg ez az egyik, úgyhogy nem lenne szabad, ezt írta amúgy Nessa is nekem, hogy elvileg ez egy bibi, amin dolgozik a Remedy, de mindegy. Szóval, hát ő continue. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Így folytatódik? Vagy egyből benne a közepébe? Semmi következő chapter? Vagy... Yes, oké. Mi lett a Right before things sheriffel? got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Megtámadott minket egy halott fickó. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. There's one of the pages on the floor. These pages are important. Breaker dropped. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Okay. Manuscript pages. Ugye itt vannak, amiket The autopsy megtaláltunk. room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was.
killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Aha. Ez a esemény, ami megtörtént, ugye, az leírva igazából Ellen által. Oké, szóval, hogy volt itt némi dulakodás. turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Okay. Where did Nightingale go? Hova tűnt? Hát el. Ezeket hova? Ja, hogy ide. Aha. Itt meg vissza lehet hallgatni azt a számot, amit nem hallgattunk meg az előbb. Oké, 8 darab ilyen lesz. Jó. Aha. Na és de várjál, mert itt a caseboardnál az előbb még itt volt. Aha. Victim of the cult. Igen. Estét üdvözlet mindenkinek, mi a helyzet, hogy muzsikál a játék, illetve a 3090-en. Hát figyelj, szenvedek egy kicsit, mert nyilván nekem itt az, hogy stream is megy, meg még egy felvétel is megy, azért az még így, hát hamizza a kártyát rendesen. Szóval amúgy alapvetően nem lenne gond, szerintem nyilván ennél még jobban futna, ha nem lenne stream. Hát gyűjtögetni kell streamer gépre. Mondanám, hogy karácsonyi célnak pont jó, de hát azért az annyi idő alatt ennyi pénzt nem hiszem, hogy sikerül összehoznom, de ja. Közben zajlik a giveaway-ünk, amire körülbelül 10 perc múlva fogunk sorsolni egy Resident Evil 2 Steamre. No, azt mondja, hogy amúgy csőkre. Nightingale was only a victim to become a monster. Ez még a izéhez van. Igen, azt mondja, Casey. The cult of the tree is performing ritual to create monsters. Az még a... Az ide kell? Amúgy. Bizti? Who's involved? No. No, nem, nyilván ő nem. Kat filozófia. Hol van? Tettük a szív és egyéb ilyen dolgokat. Who's involved? Nem. Szerintem másik. Murder. Ide kellene tenni, nem? Nem, az várja, bocsánat. Nem jót nyomok, nem jó. Aha, ide. De itt nem dobja föl. Akkor mégiscsak a kultnál kell ezt elhelyeznünk valahova? Think Saga. Hát figyelj, próbálom mindenhova oda illeszteni, aztán... Kard filozófia... Szimbol? Nem. Ahol kék a kérdés... cetli van már befejezve, oda tartozó nyomok. Micsoda? Ahol kék a kérdéses cetli, van már befejezted az oda tartozó nyomokat. Aha. De hát itt ezek még sárgák, tehát hogy ezeket még nem fejeztük be, még oda valami mehet. Azt hittem, hogy ez lesz az, de nem. De értem, mit akartál mondani. Ott, hogy ki lehet involved, ott azt látjuk. Szimbólumokhoz, azt hittem ezt nem tudom még, hogy hova tegyek. Ezt az írást a vállán. Nah. Oda. Mindig az utolsó a legjobb válasz, ugye? Igen, jó. És akkor, hogy writing part of the ritual. Aha, ez az írás, ez valószínűleg a része a rituálénak. Jó, nézelődjünk itt még tovább. Amúgy kegyetlen jól néz ki a játék.
Let's go back to Cauldron Lake. Még nem. Még nem megyünk vissza. Még én itt szétnézek. Meg itt van ugye a pisztoly, azt leadtuk? És ha már, hogy tetszik eddig, amúgy szerintem rohadt jó. Nekem ez a nyomozós izé, ez baromira bejön. Én ezt imádom. Én eleve imádom az ilyen nyomozósos sztorikat, filmekben, sorozatokban is. Úgyhogy, és tök jó, hogy így meg van csinálva ez a elme templom, hogy így mondjam a Csajcinak, ez tök király. Ezt nagyon-nagyon tetszik, hogy így kitalálták. Ó, amúgy ott van a kislányról a kép. Miss you, kiddo. I'll be home soon. Aha. És másik kép. If only the rest of the bureau knew what a softy Casey is. Ez a pali, ez egy külön, de komolyan, ez a pali, ez zseniális. Imádom ezt az embert. És ez itt, ja, ezzel meg kimész ide-vissza. Oké, még ott hátul nem néztünk szét. Kövessétek Sam Lake-et Twitteren, megéri. Aha, itt a hulla tároló, tároló. Fucking empty. Can't be opened on this side. Várjál, itt volt egy másik ajtó idefele jövet, amit kinyitottam ugyan, de nem mentünk be. Nem ez az. Akkor az kintebb volt. Oké. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Igen, és olyan arc és mimikája van, hogy Jim Carrey is megirigyelné. Ja, igen, abszolút. Szia, Kuncsú! Hello, hello! We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Nem tudom, mennyire figyelitek amúgy az egész arc, meg ahogy meg vannak csinálva a játékban, meg tényleg olyan részletes, annyira egybe van az egész, baromira jó. Tehát tényleg olyan, mint hogyha egy nem tudom, egy ilyen sorozatot vagy filmet játszanál. Baromira eltaláltak. Várjál, mi van itt? But that's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Igen, mi is meglepődtünk, elhihetik a biztos ura. Közepesen össze is csináltam magam. Oké, ott a gírünket, na, mire eltűnök, szóval ott mutatja pont, ahol van a mocskos kis arcom. Mondtam, hogy nem kellek én ide még, a stream is jobban megy, ha nincs a képem a képen. Képem a képen. Na, ezt szóval értitek. Na, ezt a raktárat nyitottam ki. Hát nem hiszem, hogy a shortcut key vagy a nyaklánc jó lenne. Ide. Itt bugyburadjkodik a víz. Oké, szóval ezt nyitottam ki. Igen, na nézzünk itt szét, de nagyon gyorsan. Ott mi van ott? Mondom. Aha. Vittem. És az... Can't open this with my bare hands. Ehhez kell egy kulcs. Azért na. Azért na. Azért ezt... Na. Köszönöm szépen. Olyan hülye vagyok. Na menjünk innen, mert nem volt ez kellemes itt lent. They're a fine pair. Ez a bugyborékoló víz, ez nagyon para. My client has been held here long enough.
Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment now. Someone will be right with you. I know you're one of you stealing the toilet paper. I've been counting them and there's an entire roll missing every day from stock. Theft is taken seriously around here. It's a sheriff station for Pete's sake. Valaki lopja a WC papírt. Le van számolva, és lopják. I can't get through this. Oké, de nem jutunk be. How many times do we have to do this, Walter? Huh? I'm at my wit's end with you. Szétnézünk itt a bezártak között. I can feel it. Let me out. Megfordulni! Do you think Mutassa az arcát! No, I don't. Do you have any idea how much paperwork you're causing me? What's a lot? Come on, partner, Nightingale let's go. and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? A lámpát The hogy lehet pages haven't eltenni? been wrong yet. We can't assume the person writing these pages Így, isn't playing elbetű. us. I agree. But it's our best lead. This is the same symbol as that cult necklace. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Azt azért hogy kiszúrtam? Haló? Menjünk el, elme temporodott bum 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 bumba? Olyan a szemem, mint a sasé, megérte megműtetni. Figyelj oda! Puk! Abban a pillanatban ott van még egy. Gyerek, olyan nomozó vagyok, olyan, mint két másik. Hello! Hello. Cső! Napszemüveg le. Beszélgetünk. Mi van ingyen? A telefonhívás se. Fú, amúgy mocsok jó, ahogy meg van csinálva az a városnak a hangulata, meg ugye fények, meg minden. Fú, nagyon megnézném ezt full kimaxolva. Gondolom Janinak úgy megy, nem? Vagy mennyire tudta ő? Mondjuk nyilván irreleváns, hogy... That concludes our debate on whether pets should be allowed at this year's bake sale. For those of you just tuning in, you're listening to the Pat Maine Radio Hour, brought to you by Davis Family Moose Jerky. And boy, what an eventful day here in Bright Falls. By now, we've all seen the FBI setting up shop in town, and I'm sure you're all asking the same question I am. Did they bring all this darn rain with them? Jó, jövök. Bocsánat, itt így nézelődtem egy kicsit. És mi van, ha itt van? Ott is van egy olyan jel, látjátok ott szembe? The bank is closed for Deerfest. Aha, ez a bank. Oké. Okay. Nyugodtan szét lehet nézni, a loot fontos a túléléshez. Hát velünk semmi baj nem történhet. Láttuk az előző jelenetnél is. How's it going? Tök jól megy. Szeretnélek megkérni, hogy baromira ne az áramellátás mellett dohányozzál, jó? Nézzel oda? Ott is ott van ez a jel. Nem kicsit, hanem nagyon gyanús. Hé, itt nem lehet bemenni? Ott van a falon a jel. Szintén. Az elménket... I need bolt cutters. Ja, tehát akkor vágót kell, nagy erősségű vágót kell szereznünk, hogy nem a pistit, hogy be tudjunk jutni. Jó, no, hölgyeim és uraim, mielőtt tovább mennénk, itt megállunk majd egy pillanatra, hát nem szemlélni a kimondottan
a természetet, hanem kisorsolni köztetek azt a szerencsés szóval azt a szerencsés embert, aki megnyeri a nyereményjátékunkon sorsoláson lévő videójátékot. Kicsit már most így elveszítettem az összefüggő mondatok alkotásának képességét, de azért nem adom föl. Úgyhogy, hölgyeim és uraim, 9-en jelentkeztetek a nyereményjátékunkra, amit Biszkutnak köszönhetünk. Biszkutnak ezúton is jár a taps. Szóval, lezárjuk a nyereményjátékot, és a nyertesünk nem más, mint a 9 egyénből egy, aki nem más, aki játszhat a Resident Evil 2-vel a PC-n, mint Anakron! Anakron, légy szíves, nyilatkozzál a chaten meg, hogy mennyire örülsz 1-től 10-es skálán a nyereményednek. Reméljük, hogy olyan 20-as a nyeremény iránti öröm. Itt van-e Anakron, hölgyeim és uraim, a stúdióból még egyelőre nem erősítették meg. Anakron, kérlek, jelentkezz. Amúgy Grat továbbra is. Ott van ő a hős személy. Hát hello! Na, írok is neked gyorsan. Hali suttogótot, Gratu, és akkor megnyitom itt az én kis retina kiégető jegyzetemet. Így, és el is küldtem a kódot, Steamen tudod aktiválni, és jó videójátszást kívánunk hozzá, és még egyszer gratulálunk, és köszönjük Biszkutnak az egész hónapos nyereményjátékokat, mindet neki köszönhetjük, úgyhogy most már így mindent, erre a hónapra mindent is kiosztottam, a lelkemet is. Még egyszer tényleg nagyon-nagyon szépen köszönöm a közösség támogatását, Biszkutnak a nagy szívecskék járnak, nektek pedig, akik nyertek, mindenkinek jó játékot. No! És hát nekem is egy kicsit még jó játékot, még egy hangyányit azért szeretnék haladni, menjünk tova arra, mert hogy az autónkhoz kell menni, mert vissza akarunk menni a Tovhoz. Mert hogy a Tone, Vone, Yo, ugye, ahogy ezt megmondták már okosabb emberek is. How about that weather forecast for Deerfest? I've been working on this float for a month straight. If it rains, I am gonna lose it. Amúgy rohadék jól néz ki a játék tényleg. Ott vár ránk a kollega. Várja, ott is van egy térképszerűség, de szerintem a Bright Falls-os térképünk már megvan. Hát jó. Akkor let's go. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Oké, szóval az autót tudjuk használni arra, hogy bizonyos helyszínek között utazzunk. Úgyhogy visszamegyünk az erdőbe. Ott nincs FPS. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. Hogy tudta, hogy itt volt. Chasing a writer. Egy írót követett. Alan Wake-et. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side.
And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Oké, az érdekes amúgy. Az érdekes amúgy. A szív. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Oké, megnézzük először azt a helyet, ahol megölték Nightingale-t. Srácok, amúgy nektek hogy tetszik eddig? Hát, tudom, hogy baromi lassan haladok valószínűleg a játékkal, meg nyilván itt aggódom amúgy a technical része miatt is az egésznek, meg a gépem miatt is, hát ha nem robban el, de nem, tökre kíváncsi vagyok, hogy nektek hogy tetszik eddig. Be is váltottam a játékot, holnap peregni is fog a Gamesco, na jó játékot annakról, és köszönjük Biszkutnak még egyszer. No, közben le kell mennünk amúgy a partra, a gyilkosság helyszínére. Az asztalhoz. Azt mondja, hogy protect the trails, no motorized vehicle. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. És én csak annyit akarok mondani, hogy másodjára vagyunk ennél a résznél, és már is egy tök másképp mutatja meg a játék ugyanezt a helyszínt. Tehát amikor idejöttünk, egy esős, ködös, hideg tónusokkal játszó helyszín volt. Most idejövünk, és egy nap lementében, vagy fölkelte, nem nincsen iránytű, hogy megmondjam, de valószínűleg nap lementében lévő helyszínt kapunk. Tökre most mások előjönnek a fáknak a színei, meg minden. Wow! No, para, ahol most tartok, ott kb. 10 méterenként megállok, lövök egy fotót. Kegyetlen jól néz ki ez a játék, de tényleg... Haló! Wow. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Ott vannak valakik, beszélgessünk velük. Hello there. Hello? How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing. Hello. Kik Saga vagytok? Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. A kontrollos. How's it going? A kontrollos cég, az FBC. How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihto. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am.
The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Ugye itt mondta, hogy megjavítja az állomást, vagy azt javítja ott ugye a háttérbe, és hogy hát semmi nem kell aggódni. Aha, a kontroll legvégén ugye szerintem ez az a cucc, ami bejelzett ugye a DLC, vagy minek a végén, hogy paranormális activity van, vagy valami ilyesmi, vagy hogy mondjam. Úgyhogy, aha, nem kell aggódni, semmi gond! Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. That's all for now. Okay, fiúk. Let's get to the murder site, Casey. The cone. Fun fact, az előző játékot és a kontrollt is átszette a skandináv mitológia. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Igen, több olyan oldalt akart átadni nekünk. Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Tök jól meg van csinálva az animáció is, ahogy előveszi a lámpát. Meg visszaakasztja. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Ott van még egyszer ez a nyom. Mármint a jel. We've seen this symbol before. A szimbólum. Good eye. A hangokat nagyon eltaláltak? Azt is, igen. Eddig tényleg azért nem kicsit érezni, hogy ez miért egy AAA játék. Tehát tényleg, ahogy kinéz, tök jó a sztori vezetés, tök jó ez az egész mechanika. Tehát nagyon-nagyon oda van téve ez az egész. Legalábbis eddig. Nekem nagyon tetszik. Elfelejtettem itt olvasni közben, hogy ti mit írtatok, mert ugye kérdeztem. De nem is nagyon írtátok, úgyhogy akkor meg pláne azért nem. No, nézzünk szét jobban még egyszer. Azt mondja, hogy itt le van. Erre felé zárva minden. Na de mi van, ha ott mögötte kint? Nézzünk szét itt a szemétnél. Nézzük szét először itt. Ütőtáska. Cigaretten. Aha. Jó. Ott van még valami, nézzétek csak. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Egyedül menjek le? Én biztosan nem. Tehát én ezt már megtanultam, semmi ilyen szituációban egyedül nem mész. Tehát, hogy alapvető szabály, egyedül nem mész sehova. Tehát, hogyha nem jön a pali velem, akkor itt vége van az egésznek. De komolyan, én nem.
Az mondjuk nekem pici fura volt az elején ír a Krea, hogy amikor mentünk vissza a kocsihoz és nyitottuk a shortcut ajtót, a Csajci úgy tartott a kezét, mint hogyha benne lenne a Stucker, hol nem volt. Aha. Ilyen apró vicces szituk voltak. Aha. Még volt egy nyom a palacéban? Na várjál. Azt mondja, hogy... Could use of imagery feels almost commercial like a branding. Igen. Kult filozófiája. Ezt mondod? Illetve itt a lábnyom. Az meg ide, mert ugye ami kék, az már kész. Ide még két dolgot meg kéne találnunk. Jó, oké. Oké, elvileg itt meg vagyunk. Egyáltalán létezik a társad már, mint nem tudom, de nekem gyanús. Hát... Jó kérdés. Na jó, szóval... Arra nincsen semmi. Épületenek biztonsági kamera véletlen. Csak hogy szerencsénk legyen. Amúgy elvitték innen a tripodot? Biztos begyűjtötték, mint nyom. Oké. Na jó, akkor mi megyünk le. Ott van a nyoma. Aha. Azt követjük most. Witch ladle, meg witch hut. Aha! Jaj ne! Jaj ne, lemegy a nap! Nem jó! Nem jó! Hangok zsenik, nem merek több hangot adni rá. Ott föl lehetett mászni, igaz? Ez mi volt ez a hang? Ezt hallottátok ti is? Ja, madár. Ja, jó, no para. Madárka volt. Csak egy madár. Nem kell The tracks lead into the water. Where'd you go from here? I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. What szemét. Na nyugi, ezt kicsit összeszartam magam. Szóval, profiling. Abszolút profiling van. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Nightingale went through the tree into some other place. Okay. Witchfinder's Station. Huh?
Amúgy úgy 10-es skálán kezdek olyan 5-ös, 6-oson parázni, de semmi baj. Egy kis puput neve, két kis puput neve, egyik mindenki megy táncolni a buliba, és ha énekelsz, nem lesz gond, az biztos már. Kihagytál az ételest! És pisilni nem kell... Nem, de összeszarni magam más téma, vagy arról ne beszélgessünk? Witch's Ladle. There is no mystery in Cauldron Lake being named after a cauldron's shape, and yet there are many mystery stories about the lake. It belonged a gloomy doorway to the underworld, or of a witch whose cauldron the lake really was. Ez nem a néni, aki amúgy az előző részben... The legend tells that when affections of the local sheriff went unanswered, he accused a lady in question of having bewitched him. She was drowned, but her dropped ladle grew into a strange tree named Witch's Ladle. The woman returned to avenge her wrongdoers. If she was not a witch before, she was one now. She killed the sheriff, drowning him in the lake. Ez teljesen normális, mindennapos. Then she took out his heart and locked it in a box. With the heart, she would summon him from the lake to extract revenge on her behalf, or so the legend goes. Szóval a legenda köré építette önmagát a kult of Tree nagy valószínűséggel, és így akar... és ezért vágják ki a szívet. Érdekes. Teljesen normális, mindennapos. Bármikor megtörténhet. What is that? Seems like it's reacting to the light. Szia, nagypapi. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Hát persze! Hát elmenekült, hát fölkelt, mi lelőttük, ő eltűnt, de ide jött vissza. Tehát, hogy most befelé ment, amikor meg mi voltunk fele a játék legelején, akkor kifelé jött. Hát én értem! Érteni vélem, de te érted-e, hogy én mit mondok? Az már egy másik kérdés. Azért dumálok, mert... My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. Ott van még egy oldal. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. Akkor oda kéne menni. I trust the pages to lead me to the overlap. Én sok mindenben bíznék, de mondjuk a lapokban nem. Na, azt mondja, hogy... elvezetett minket. Is Witch's Ladle the doorway into the overlap? If so, that's where I'll find Nightingale. És akkor ugye a Witch's Hutba elvileg most olvastuk, hogy mit fogunk ott, lesz fény, meg fény lesz a kulcs. Aha. But for something more to be revealed as well. Okay. Ez egy risk. I need to find the witch's hut.
Meg kell találnunk az mi ott oldalt? Hogy még valami? Van valami? Azt mondja, külön is érdemes elolvasni napokat, mert több van írva, mint ami elsőre felolvasol, vagy felolvasunk. Mármint, hogy a manuscripteket? The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. Aha. Valóban. Szóval az megtalált oldalakat itt meg tudjuk végigolvasni, tehát nem csak annyi van rajta, amennyit a játék úgymond így elmond, amikor megtalálod, hanem több minden van leírva, és hogyha így rákattintunk itt a Mind Place-be, akkor végig felolvassa nekünk ellen, hogy mit írt, és itt például 5 tárgyra rá is mutat, hogy így mondjam, hogy majd mit kell gondolom megnéznünk, hogyha eljutunk a boszorkány házába. Oké. Let's go. Oké, irány a boszorkány háza, persze. Nem lehetne mondjuk ezt nappal csinálni? Esetleg? Nem éjszaka? Esőben, ködben? Amikor tele van a gatyám? Witchfinder Station. Nem arra megyünk, hanem gondolom föl felé, amerre... Ez milyen? Ja? Milyen fura hangja van. Mégiscsak nem érdekel. Szerintem ott föl, amerről jöttem. Ahol ott fölmásztam, csak nem arra mentünk, hanem jöttünk erre lefelé, mert a lábnyomokat követtük. A poster on the wall, a bucket meg a mop az egyértelműen control játékra utal. Aha. Ezek a dolgok bármi miatt lezúdulhattak ott. Alapvetően az is lehet, hogy a szél, mint olyan, meglehetősen erős. És emiatt az ágak potyogtak lefelé. Hát vagy valaki, vagy valami. This is the witch's hut. Én oda be nem megyek. Megnéztük, szép. Szép, itt van vége a végigjátszásnak. Alapvetően... Thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. The fuse was on place. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Meg kell találnunk a fuse-t. Mi volt az? Hogy írta? Úristen, olyan hülye vagyok, mint két másik. The fuse was in place. Ha ez utána írja, amikor már megtaláltuk. She had to find it among the junk in the forest. Aha. A junk között kell megtalálnunk az erdőbe. Ott szembe? This fuse is busted.
A lunchbox again. Who's leaving these out here? Friday. Mitch told me today that her family moving away. This sucks. I haven't even told her that I like her yet. What's the point anymore? She said her parents want to get better jobs and get her to a better school in a big city. I guess that's fair. Who wants to stay in Bright Falls? Sunday. So I told her, she said thanks, fucking kill me. Igen, ez csak annyit mondanék, hogyha azt mondjátok valakinek, hogy amúgy én hát úgy szóval, hogy így kedvellek meg, szeretlek is. Azt mondja vissza, hogy köszi, akkor run. Run! Ez a jó barátokban is benne volt. Szeretlek. Köszi. Okay, Monday. I snuck out last night, went to the big house by the lake instead of just watching it from here like I always do. Instead of just sitting around like I always do. Screw that. Anyway, something weird is going on down there. I'm going to find out what. Going to go back there tomorrow with better gear. I bet I can find a way inside the building, take some photos. It's gonna be epic. Biztos nagyon epikus volt. Ott a lunchbox. Én többi volt benne. Valami volt benne. Itt a junk. Legalább én léptem rá valami gajra. This one looks good. People should really stop littering, though. Hé, ott is van valami. Csipperfan, nagyon szépen köszönöm. Na látjátok, innen látni amúgy, hogy a videókártyán mennyire van túlterhelve, nem tudom lejátszani az animációt rendesen. Szóval nagyon szépen köszönöm a második hónapot. Köszi szépen a támogatást, pörgessétek neki a hype-okat, amit hát nálam az akadva fog menni, de az már egy másik dolog. Szóval itt az animáció, hogyha láttátok, az konkrétan nem ment re normálisan. I know things can get a little crazy around here, but if you're ever feeling scared, just remember that Ellen is watching over us. Manuscript fragment 1 darab. Na várjál, és akkor ez hova is van? Itt gyűjtjük, ugye? És akkor a fegyver update-nél lehet majd a manuscript fragmenteket felhasználni. 3 darabon van most jelenleg ott összességében, úgyhogy ez that's all folks, abból még bocsi az akasztás, ne viccelj, semmi gond, ne viccelj már. Jó, oké. Akkor most vissza, elhelyezzük a fuse-t. És utána jön a para rész, mert be kell menni. Viszont azt írt, hogy átjár minket majd egy érzés. Gondolom megint be akar majd csináltatni a játék, abban nagyon jól csinálja ezeket a flashy ízéket. Ez mit? The Witcher's Hut. Here lived the Witch of Cauldron Lake. Beware, her spirit may still haunt this place. Persze! Akkor menjünk be! Mi baj lehet? Hát maximum becsinál a streamer. Hát mi persze? Biztos nagyon funny lesz. Hi, ha. Hülye! Ezt az epiket feljelentem. Ezt a hülyeséget. Ez egy break room. Zárd be.
Another page. Ott van az Making oldal. progress. Ó, és itt lehet menteni. Manual save, göbetű. Oda. Puty, 2 óra 7 percet játszottam. Hát... Meg quick save-et is nyomunk, oké. Jó, shoebox. Mi volt még? Na mindegy, elfelejtettem. Termosz, shoebox. Ó, aha, termosz. Poster on the wall. Vagy az nem itt volt, hanem a... Na lássuk azt a page-et. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town. But she trusted the pages. Was forced to. Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. The words she had read on the page. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The tree was the threshold. Micsoda. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. What is the ritual? Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Eltűnt a szív, ugye a hullaházból. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Meg kéne találnunk a szívet. Azt mondja, profilingnál tudunk tovább profilozni. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist leaned close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Hol lehet? Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Oh. Szóval akkor... Vissza kéne... The heart is somewhere in the general store. Wow. Jó, oké. Meg a lunchboxokból találtuk meg a kövit. Gondolom az ide. Yes. És ugye ezt mind intuícióból profilozásként. Aha, persze. Én amúgy elhiszem. Ja nem. Aha, oké. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Ez mekkora duma! Egész életemben csak egyszer vesztem el.
Az ex-feleségemmel. Az igen a pali. Na jó, mentünk egyet. Overwrite, yes. Oké. Bent van. A frigóban van, de a General Store-ban van a frigóban. Félek kimenni. Don't forget to save often. Don't forget to not scare me to death. A General Store a városban lévő bolt, ugye? Amihez vissza akarunk most menni. Tehát menjünk fölfelé, kifelé. Nightingale mentioned the general store. I need to check it out. Telefonfülke, teljesen normális. A telefonfülkék voltak, ugye? De jól emlékszem? Ja, hogy az itteni General Store, nem pedig a városba. Aha, oda. Kösz. Tehát itt, ahol most vagyunk, pont a másik irányba. De jó, hogy itt. Aha. Tehát, telefonfülkétől arra. És ott nézzétek, ott írja Generális Store. Nagyon jó. Mi baj lehet erre menni? Én a városba visszamentem volna inkább. Az nekem szimpatikusabb volt ez a város egy picivel, mint az erdőben. Mi a rezert? Aha, főleg esőbe, sötétbe. Alapvetően amúgy megint kezd olyan 8-as szinten tele lenni a gatyám mindenféle félelmek. FBI! Who the f*** is over there? Irány a fény. Hát hogy azt hitt, hogy hülye vagyok. Én oda be nem megyek, gyerekek. Eddig olyan, ami erre számítottál, Martin? Szerintem sokkal jobb ez a játék, mint amire én számítottam. Ezt itt tök őszintén mondom. Tudjátok, hogy milyen durva, hogy a csajnak még a lélegzetét is hallod. Szerintem, amit hallunk, az nem más, mint a dökön. Dökön. Igen, ez a oldalra rántottam az egeret, és neki rántottam a... neki rántottam a billentyűzetnek. Ez nem, ez egy... Majdnem lőttük egy szarvast amúgy pörire. Nem röhögsz? Jöttek... Ez egy nagyon nagy kűn. Hatalmas kűn volt. A cultist. A monster. Like Nightingale.
Wow. Ez a jelenet, ez benne volt valamelyik trailerben, nem? Hú, közben Petike nagyon szépen köszi a követést. Azt akartam amúgy, ezt a epic overlay-t, ezt valahogy ki kell kapcsolni, mert ez kegyetlen bosszantó. Azt kell, hogy mondjam. Rohadt idegesítő. A fekete cuccot. Ott egy újabb papír. Ezt mindjárt elolvassuk. De bassz, ezt a rohadt püntyögést annyira kegyetlen idegesítő, ráadásul az animáció, az konkrétan, nem tudom, látszik-e nálatok, de nálam ugye ilyen 2 FPS-sel megy végig. Olvassuk el ezt a papírt. A falon van még valami, mindjárt megnézem, csak el akarom olvasni a papírt. Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night, wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. Az előbb történteket olvastuk most el, és ott a szív csezd meg. The text on the heart is clearer now. Legible. The wave crashed on the far side of the mirror. Okay. Where the heart is. Aha. Words on the heart. Ez ide való. Sounds literary. But what does it mean? Okay. Jaj, nem ez a gomb, bocsánat, hanem I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. Közben Reha nagyon szépen köszi az Iminek ajándékozott szubot, gyorsan megvárom, még az animáció lemegy. Köszönöm szépen a támogatást, pörgessétek neki a gift emótokat, a mindent is. Köszi a támogatást. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Totálisan, abszolút. Várjál, caseboard. Megtaláltuk a szívet. Benne volt ugye a frigóban, hogy azt Found the heart in the fridge. Just like the page said I would. Jó. Q-val pedig az elemeket tudom feltölteni a lámpánkba. Oké. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap.
This case just keeps getting weirder. Az biztos. But it is exciting. Mindjárt megnézem, Hirx, kösz. Aha, valakinek a feljegyzései amúgy. Falon volt még valami, azt mondtátok. Itt Shoti. Check my Lady Fortuna at the counter. Aha. Check my Lady Fortuna at the counter. Open the... Aha. At the counter. At the counter. Gondoltam, hogy a kasszát jelenti. Azt a szobát is át akartam nézni. Na várjatok. Ez a mosókonyha igazából. Ugye ez ilyen nagy divat odaküld. .05 713 717 723. Don't forget update code. Na várjál. Az első közötti különbség az 8. Utána 5. Akkor 728-nak kéne lennie. Opa! A többit meg kéne nézni. Vagy várjál? 5, 13, 17, 23, 39, 45. 5, 13... Akkor 39. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 23, aha, nem. Akkor 39 lesz, mert hogy a izé alapján, a lottószelvény alapján update-eli. Tehát nem a matek adja ki, hanem ez alapján. Tehát vagy 739, vagy 745. I'm reading crystal ball gazing into the presence of dreams. Aha. Tehát akkor 739 elvileg. Hét, 30. A rohadt. Oké, szóval megvan a Shoti. Nagyon jó, csak lőszerünk gondolom nem nagyon van hozzá. Úgyhogy maradunk a pisztolynál. Ó, és tök jó, hogy feldobja a vállára. Nice. Jó. Amerre most nézünk, arra bámul a világ. Nem, amúgy vissza kell mennünk a Witch Hutba? Mert hogy oda kell adnunk a boszorkánynak a szívet, vagy mi. Perform the ritual to open the overlap. Place the heart in the witch is a sign.
Which is sign. Fához kell menni. Ja, a fához, ahol a izét találtuk lent. Ó, oké. Ahol a manuscriptből találtunk egy oldalt. Amerre a lábnyomok vannak. Ugye? Akkor elvileg erre. És akkor nem a Witch Hut felé kell menni. Bár elmehetnénk oda menteni egyet, az amúgy nem volna hülyeség, és akkor úgy, de arra megyünk. Mentünk egyet gyorsba. Azt mondta a videójáték, hogy nem felejtsek el gyakran menteni. Úgyhogy nyomok egy quick szávét, iszunk egy kávét itt. Úgy. Overivrite. Prutty. Very good. Mehetünk, megvan a soti. Amúgy. És akkor itt megyünk lefelé. És ott vannak a lábnyomok. Igen, és akkor elkezdesz nem beszarni. Nagyon fontos. Gyere a fénybe, öcsém. Nem mersz még? Late card in the general store. Black Mirror. Ők turisták? Hellóka? Hello. Akadtam. De az csak egy bizonyos pontig viszi fel a HP-mat, hogy ide jövünk. Mocsok nagy fa. Hát vagy a szívet ide kell beletenni, ebbe nem? There's the sign with the witch.
The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Mutasd meg a terror. I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. Ilyen kis naív, azt hiszi, hogy még ugyanott van, ahol eddig volt. Ez a játék egyszerűen elképesztően zseniális. Logan? Mom, help! Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. Azért, hát még telefonon beszélt is vele. Na várjál, most körbe mentem, vagy... Nem. Nem, mert jobb oldalamon volt a víz. Nincs mitől félni, drága kis streamer. Alig néz téged néhány ezerem. Please help me. What was that? Azt hittem, amikor ilyen van, akkor lehet profilozni, de ezt nem, akkor nem. Azt szerintem Ellen volt, nem Ellen volt. Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. Csak nem papír. The rider went into the lake, banished the dark presence. Taken still lurked in the woods. The dark place receded. The current pulled back those with darkness inside, into the lake. Nightingale was there, one of them. The dark presence, Jagger had taken him. The witch had stolen his heart. They sank beneath the waves. The dark place, wandering in the shadows, muttering to themselves. It's dark. I'm lost. Where am I? Who am I? I can't remember. It's cold. Premium cabins for rent in Bright Falls. Who said that? Can you hear me? I need help. Please. Stop this. What did I do? You must dig it out. Their shape shifted. Echoes of the writer's dreams. Fading in, fading out. The next story and the story after that. The writer was writing again. Tök jó.
Meg, na nyugi, semmi nem volt, csak közepesen beszartam. Amúgy. Ezt most arra, vagy arra? Ott van valami. He's here. Nightingale. Trapped here. Who escaped? Danger. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Mennyire durva, mi tudjuk, hogy az kicsoda. Ez nem az a fa, amibe amúgy bementünk. De... nem teljesen vagyok hülye, azért néha egész jó pillanataim is vannak, ugye? Ez itt mi a franc? Elem. Az nem tudom micsoda volt. Meg HP töltő. Gondolom az shoti lőszer. De ott van Nightingale-nek a... És mivel ő eltűnt 13 éve, tehát azért vagyunk most a túloldalon vagyunk igazából, gondolom én. Ez konkrétan itt a táskája. Nem ezt a gombot akartam nyomni, hanem ezt, hogy megnézzem ez mit. Shotgun ammo, aha. Arra lehet fölfelé menni. Menjünk arra. Set to find the light switch. Show me the clicker. Nem mondod, hogy metró aluljáró. De ez az. Valami olyasmi. Úristen, de rohadt jól játszanak ezzel. Ez kegyetlen király. Az ilyen metró alagútszerűség volt. Nightingale hunted Saga. Szia! De nem jó gombot nyomtam, shit. Szóval ezzel lehet dodge-olni, igen.
go. Nem ér ijesztgetős trükkel csinálni! De nem maradt lőszerem, Móni! Nem jó nyomtam pedig! Jó csumi! Rohadt személy! Nagyon csúnya a bácsi. Nightingale hunted Saga. Hagyjuk, már nyomtam az öt. Most is. Most kellett futni. Run! Time to run, Saga. Futok, nyomom. Fogalmam sincs, merre mentünk. De van egy olyan tippem amúgy, hogy minden út Rómába vezet. Lőszer 0. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. Hey! Az Ellen! Are you okay? No! It's my fault! It got out with my face! Scratch! Sir, calm down.
I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. Na jó. Basszus. Nem, direkt nem hallgatjuk, tudom, hogy ezek nagyon jók amúgy, de direkt nem hallgatjuk meg. Atya úristen, de rohadt jó ez a játék, de tényleg. Continue. Viszont amúgy itt fogjuk majd abba hagyni mára, csak a rohadt izéket majd... All of a sudden the radio stopped working and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Optional. Investigate the previously flooded area. How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Pali teljesen készen. Meg tök joggal. 13 évre. The PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. It's a bit of a hike to the car, Wake. Get your bearings, then we'll head out. I need another minute. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. Take your time. But you should know these woods aren't the safest. Yeah. Szerintem ő tudja. It's getting dark. You have a flashlight? It's not safe without a light. I have a light. And a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. We know about the pages, Wake. We'll keep an eye out for them. Okay. Okay, just give me a moment. It's okay. Take your time. Hát ez zseniális. Még nem teljesen érkezett meg szerintem Ellen, mert glitchelt egyen. Nem, én nem bírom tovább. Muszáj ezt itt még átnézzünk. Itt akartam volna, ez egy pont egy olyan pillanat, ahol flooding gone, could be further clues out there. The flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's any connection to the overlap. To Nightingale. Szóval ez egy olyan pillanatnak is tűnik, hogy itt mondjuk abba hagyhatjunk. Igen, Ellen mellett volt egy lap, amikor ő megérkezett. De én egyéb nyomokat próbálok most találni. Még így gyorsan, mielőtt. Arra gondoltam, hogy még itt gyorsan egy picit átnézzük, és akkor visszafelé a házhoz elmegyünk, és ott mentünk. Mármint még az előző chapter. Hát igen, de ott nem tudtam mit csinálni, csak láttam én is, vagy hát nyilván az ott a videó része volt, hogy mellette volt egy lap, ahogy fölkelt. És itt amúgy azt írja, hogy opcionális investigate the previously flooded area. Ugye ott vagyunk most. Kérdés, hogy meddig lehet. Meg mit kéne megtalálnom? Na várjatok. Ő Ellen Page. Nem.
Ja, hogy oda gondol, ahol gányoltunk térdig, ahol megtámadott minket a két turista. Ahol a szívet kellett odarakni. Aha. Arra gondol. Hát vagy itt erre, nézd csak. Hogy az előbb eljöttem idáig. Nem tudok bentem menni. Jó, akkor valószínűleg arra gondol, ahol az előbb voltunk. Hey, Casey. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the a triangle. I don't get it. Yes, you do. Wow. Favic szó szerint. Favic a videójátékba. Na ide figyelj, Ellen! Magyarázzad meg nekem, mit írogattál itt az elmúlt 13 évben, meg különben nyakon verlek, meg különben is hol voltál? Bevásárlás megvan-e? Na jó. Oké, akkor átnézzük a izét. Az a terv, hogy még azt átnézzünk még itt egy-két helyszínt. Elvileg. És mentünk a kunyhóba. Kunyhóba vagy hol. Ahol tudunk menteni, mert nem tudom, hogy... Hé, itt a szarvas. Miért hiányzik a szarvasnak a szeme? Meg úgy vele mi történt? Jó napot. Ez nem egy nyom. Én ezt nyomnak titulálnám. Hogyha amúgy nyomozó lennék egy videójátékban például, vagy úgy a való életben. Ez így senkinek semmi? Nem? Ez így, tehát hogy a szeme már nincs meg. Meg úgy ódalából valamit ott úgy... Ez úgy említésre sem méltó? Kegyetlen jól néz ki a játék. Esetleg nem tudom, említettem-e már nektek. Természetes halált halt. Aha. Ja nem. Mi volt? Amúgy Q betűvel lehetett. Elfogyott az elem amúgy. De nem is világít. Ja, de. Oké. Azt mondja, hogy... Vissza kell mennünk majd a városba be. Itt rohangáltunk pucéron, yes. Az képen vagyok. Hopp, hopp. Ott van egy ilyen szimbolikus. Arra be tudunk menni? Persze, be tudunk menni, ott látjátok, van valami. Undormányos, ahogy kinéz. Azon is van. Box. Is that the cult of the tree symbol on it? Notes and ammo. Looks like they're tools of the trade. Más volt a sorrend? Oké. És itt the cult doesn't see their victims as people. Remember, they look like us, but they aren't. They like animals. And it's our job to hunt and get them. Aha. Hát persze. Persze. Teljesen normális. Jó, akkor azt mondja, hogy teljes őrület. A rádióba, a Radio Gaga. Wide awake. Aha.
Igen, azt mondja, hogy cases. Nightingale goes missing for 13 years, shows up murdered, and then turns into a monster. After I stop Nightingale, a rider who's also been missing for 13 years turns up. What's the connection? What kind of case is this? Egy nehéz eset. Azt mondja, hogy így a sarokba rakott minket, de azt gondolom, hogy oda. Who's involved? Note reminding cultists that the victims are like animals. A goal? Philosophy? Philosophy it is. Ott elvileg nem találtam meg valamit? Nagyon úgy tűnik. Oké, azt mondja, hogy cult stashes. Ha, ez egy új. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Tehát ilyenek lesznek elrejtve, ezek szerint. Oké, és ez pedig ide, mert itt találtuk. Úgy. Nagyon jó, és akkor elvileg meg vagyunk itt az ügyekkel. Profilozni. Egyelőre nem tudunk profilozni, azért egy LMV-ket leprofiloznék. Oké. Ez megvan. Itt ez ennyinek tűnik. Jó, még visszamehetünk a városba, odáig elmegyünk, jó? Magamat győzködöm, de... Amúgy mennyi cuccot kaptunk? Hát nem olyan sokat, főnök. Sotihoz kaptam 4 lőszert meg. Propane tankot. Throwable gas canister. Detonates when... Aha. Na nem martinkázzatok, mert harapok. Holnap vasárnap nincs iskola, viszont holnap hosszú idő után először egy szünnapot fogok kivenni. Ez a fa, amin keresztül jöttünk, aha. Észrevenni, hát ha van itt valami. Ugye ez a rész volt elárasztva itt a fa előtti rész, ugye? Igen. És akkor most ezt jobban át kéne néznünk. Alig creepy ez a fa, gyerekek, alig creepy. Ugyan rohadt. Néni, de nincs lőszerem, főnök! Az gond! Erre nincsen valami gyorsabb megoldás, hogy equipeljem a sotit? De miért nem equipeli? Haló? Soti. Equip.
Oké. Ezt újra vesszük. What? Jaj, most újra kell csinálni azt, amit az előbb csináltunk. Nem, az megvan. Logan's Charm, increase my... Aha. Micsoda, lehet quick slotolni a dolgokat az inventory-ból, by the way. Aha, és hogy? Ja, látom, quick slot. Ah. Quick slot? Ah. Oké. Okay. És akkor tudunk olyat, hogy reloadolok. Szia Tibor! Hello, hello! Cseszd meg a lovadat! Tudjátok, mi a gond, hogy nincsen elemem? Even the animals are turning into monsters. De jó. Back at Witch's Ladle, Saga pointed the flashlight at the strange, dark substance. The same substance Nightingale had left at the morgue. There was something hidden under it. She strained to see. The opposite of sunspots in her eyes. Blacker than black. Suddenly a change. The light reacted to the substance. A feedback loop surging up her arm. Saga squeezed the flashlight, willing it to penetrate the dark matter. Burn it away. Na, szóval, hogy lőszer szempontjából hát volt már jobb is. Painkiller. Itt van a kultista jel amúgy. Persze, világítsunk így. Aha. Nekem ez egyre gyanúsabb, itt minket nagyon meg akarnak. Tudom, hogy jó, mindegy, arra megyünk, amerre most a nyíl mutatja. Mi baj lehet? Egy kulcs. Streamside... Micsoda?
Streamside stash key. Key to the cooled stash at the stream in Cauldron Lake. Hol volt ilyen? Stash. Vagy azt még nem találtuk meg? Ground weakness. Igen, és mi van, ha arra megyek? Ostoba módon. Térkép. Most erre indultam el, ez nem biztos, hogy egy jó ötlet. Campsite. Itt volt az overlap. Itt jöttünk most végig. Ez volt az elárasztott rész. Itt a mentési pont, ahova akartam eljutni. Murder site. Itt van a General Store. FBI Station Parking Lot. Erre még nem jártunk itt fönt. Például. Meg hát ugye ott. De a Streamside. Nézzétek csak ott. Tehát majd itt erre át lehet menni. Lehet, hogy most még nem. Tehát amerre most megyek, de ott a Streamside. Vagy lehet, hogy most amerre át lehet menni. Kétlem. Ott a híd, látjátok? És itt most le van blokkolva így a... Ja nem, nincs leblokkolva. Oh boy. There's something written here. A poem? Or a riddle? Micsoda? Nursery rhymes. Ez is egy új ügy. Creepy dolls, mysterious rhymes. No weirder than anything else going on, I guess. Aha, egy csupa kérdés. Hát én is ilyen kérdésekkel vagyok tele amúgy, alapvetően. Na lássuk, azt mondja, hogy van itt egy jó kis retro kamera. Igen. És van ott valami. Reminds me of the nursery rhymes I read to Logan when she was little. One bird for light, two for darkness, three birds for a fight, four for the struggle, five birds for injury, six for misery, seven for the ending, whatever it may be. Hogy ide lehetne letenni dolgokat. Aha. Itt van egy telefonníren. A little clothespin doll. Perfect weird souvenir for Logan. Nem, az egy ilyen kis... izé volt. Items. Ez egy crow doll. Szerintem ezt kell majd ide lerakni, ezeket kell megtalálni, a szobrokat. Ott a dobozon bűrőjele, nem? Dobozon... Vagy az aktán? Federal Bureau of Control, yes. Yes. Meg ott is a jelük, igen, ott van. Federal Bureau of Control. United States of America. Yeah. Oké, tehát gondolom össze kell gyűjteni
One bird for light, two for darkness. Tehát gondolom ide le tudom tenni. Something feels different. I should look around. A charm. Cute. It'll go great on the bracelet Logan made for me. Huh. No, that was strange. Gotta keep an eye out for more of these rhymes. Na várjál, azt mondja, hogy The Dolls, ez lesz oda. Odin hollói nem viccelnek. Think. Igen, felpakolgatjuk a képeken. Igen, és akkor rhyme found near the bridge of Golden Lake. Doesn't look right. Nem Bright Falls, hanem Golden Lake, oda. Jó. Szóval, azt akartam mondani, hogy kaptunk most Attack Stagger Enemies More Often. Kaptunk egy ilyet, és akkor fel tudjuk tenni ide. Eltűnök egy pillanatra. Szóval ugye itt van az inventoring, most már idáig tart, még van 2 sor, ami hiányzik. És kaptunk egy, ide kerülnek az ilyen csármok, meg nem tudom, ilyen hát ez a kulcstartónak mondhatnánk igazából. És akkor itt van, ami Logantől van, ez a HP-nkat maximalizálja, ez pedig Attacks Stagger Enemies More Often azt csinálja, és ezt kaptuk most abból, amit most így megfejtettünk, legalábbis egy részét a mondókának. Viszont azt néztem, hogy visszaszedhető a figura, és akkor ha beszerzünk többet, akkor elő lehet itt adni, és akkor többet fog, vagy mást fog hozni? Vagy majd másokat kell, többit kell megtalálni. Na ne, kurj föl, nincsen nálam lőszer! Hülye farkas! De mi most leugrott a hídró? Mennyit kell amúgy belelőni egy rohadt farkasba, hogy összeessen, de komolyan? Ennyit. Csak el kell találni. Úristen, ez pont arra jó ez a farkas támadásos rész a játékba, hogy pazarold a lőszert körülbelül. És akkor most vagyunk ott fönt, aha. Ó, szerintem ehhez kaptuk a kulcsot. Vagy nem? Ez kulccsal van védve. Hogy lehet ilyen szemét valaki?
Kapsz egy kis lőszert, jön egy farkas, és már nincs lőszer. Fölvettem a kis szobrot, az nálam van. Itt van nálam a crude. Az oké. És mi van, ha én lelövöm a lakatot? Le lehet lőni vajon a lakatot? Mennyire szofisztikált a videójáték? Szerintetek? Valaki kipróbálta közületek? Egy lőszert megér vajon a gondolat? Az cheat. Viszont piros pont, hogy ott van a lövésnyom, nagyon szép. Mindenkinek ilyen lakatot kívánok. Az is le van lakatolva, hogy rohadjon rád a mennyezeti mennyezet? Melyik hülye lakatolta le ezeket? Bocsánat. Némileg drámaian hat rám a szituáció, amit megszülte önön magát. Witchfinder Station. De nekünk valami Steam, mit tudom én mi volt, nem? Nem? Steam side, aha. Akkor lehet, hogy ehhez kaptam a konténer. Lehet, hogy ehhez van a kulcsom. Valamelyikhez kaptunk kulcsot. Steam side stash key. Hát nem ez az. Nagyon jó. Nagyon jó, és hogyha erre jövünk, az visszafelé van. Ha másik irányba, az meg a... Mit tudjam én hova. Hát be vagy, megyünk arra. Madárretető. Víz. Nagyon buta ötletnek érzem azt, amit most csinálunk amúgy. Okay. Van itt egy generátor. Nem, enterrel? Ó, és ez egy save point. Az mi az ott? Mit lehet és mit nem a campben? Miriam and Matt, thanks for the lovely hike. Patty came down from New York City and loved every minute of the trip. These paths have seen better days. Nice view you got here, Mr. Lockhart. May I suggest adding some nice rest stops along the way? Nem lehet suggestelni. Az egy papír? Egy script. Egy manuscript. Children in Bright Falls all grew up hearing stories about the cult of the tree. Feral maniacs living in the woods. Satanists chanting, "We watch in the night," as they perform blood sacrifices in the forests. Or things not quite human lurking in the dark. There were many versions of the story, but they all shared one important element. Danger in the dark, in the woods. Somewhere among all the urban legends lay a secret truth. The real identity of the cultists prowling in the woods. Real faces hid behind the masks. Real hands held the knives. Real people fulfilling a grim purpose.
The forest was not safe. People were right to keep their children away from the trees. Hát ezekben az erdőkben én is engedném a gyereket. Oké. Viszont itt tudunk menteni. Mire mondtátok, hogy kabint megnézhetjük? Ezt a kabint, nem? Ahol most vagyunk. Erre gondoltatok, hogy azt nézzük meg. Ez pont egy mentési pont. Volt. Itt nem találtam meg ezt a cuccot, amihez kaptunk kulcsot. Ugye kaptunk valami stream site, lehet, hogy erre felé még... Én nem tudom, ott abban benne voltam. Itt van egy konténer, amit nem tudtam kinyitni. Ez is olyan konténer. Screwdriver. Mi? Hát meg még itt van ez a szürke zóna, ja, itt van szintén egy ház. A Witchfinders Station. Valószínűleg lehet, hogy ott lesz az, amihez kaptuk a kulcsot. Úgyhogy, ja. Viszont itt mit tudunk menteni. És itt most menteni fogunk egyet, így. És szerintem itt fogjuk most abba hagyni, és innen fogjuk folytatni. Már itt még gyors megnézem, hogy itt a ajtó mögött van valami, meg ilyesmi. De ja, legyen így. Legyen így. Jó, hát első nekifutásra szerintem megizzasztottuk rendesen a gépet, meg nem tudom mennyire volt vállalhatatlan a stream minőségileg, meg ilyesmi, majd visszanézem én is, meg a felvételt is. Minden esetre így első benyomásra elképesztő királynak mondanám a játékot. Baromi jó a hangulata. Én tényleg nem tudom, hogy én ennél rosszabbra számítottam, megmondom, vagy nem is az, hogy rosszabbra, de hogy közben itt ezt elfelejtettük levenni az unpinnelni a message-et. Szóval, hogy nagyon-nagyon tetszik. Rohadt jól néz ki. Most nyilván az, hogy fut, az baj, hogy nem tudom nagyon jól megítélni, mert nyilván itt a felvétel plusz a stream elég sok mindent azért megeszik. Tehát, hogy csak hogy viszonyításba rakjuk a dolgokat, jelenleg is, úgyhogy már most kiléptem a játékból, és nem fut a játék, így is azért 64%-on pörög a videókártyám. Emellett még nyilván fölment most ugye 100%-ra végig, az is volt nálam itt, amit írt az OBS, most például 3,4 milliszek, ez 13,4 meg 14 milliszek volt a render time. Azért az nem mindegy, a smooth frame rate érdekében, meg a smooth élmény érdekében nektek. Minden esetre a játék marha jó, fogjuk folytatni, viszont mára ennyi volt a main, és megyek pihenni. Holnap is pihenések lesznek, igyekszem a vodokat intézni, el is felejtettem, bakker, szerintem a YouTube nem is dolgoztam úgy föl, gyors erre ránézek, ne haragudjatok, a mai vodot elfelejtettem, a tegnapi bakker. Na jó, ez holnap kimegy a Pókember sztori befejezésünk, meg délelőtt, úgyhogy meg estére meg remélhetőleg a LMV-ket feldolgozza, úgyhogy hétfőn fogunk legközelebb találkozni, ha minden igaz, és holnap megszülöm a menetrendet, úgyhogy így. Nagyon szépen köszönöm, hogy voltatok, innen folytatjuk az LMV-ket is, meg a mindent is. Még jó hétvégét nektek, és jó pihenést, és ne álmodjatok a sötétséggel rosszakat, ez a legnagyobb lényeg. Nagyon szépen köszi mindent, a követést, támogatást, az itt létet, legyetek rosszak. Jaj, zene! Na szóval, sziasztok!